Nagyon félek. Este van. Ez mi volt? Hol nem látok? Ez meg mi? Na most mit hívő? Telefonon nálam. Egy nagy. Esemben tudok világítani. Gyere. Megyek, de nem látok semmit. Visszakapcsoltam a telefont. Na végre. Ez csak én voltam. Ez szép fiú. Sziasztok, jaj, nem is mutatkoztam be a nevem, most meredtem. Hát egy szellem! Hol van itt egy szellem? Itt vagyok. A nevem Lilla. Hogy mi? Átmentem rajta. A szatyorban bele. Átmentem rajta. Átmentem rajta. Na jó, hát beleelég. Kifél egy szellemtől. Átmentem rajta. Szia. Hát ez még mi volt? Hát, ki tudja. Hát ez meg mi? Csak nem film. Csak. Várjál, segítek! Hogyan? Egyáltalán. Úristen. Itt vagyok. Jó van, akkor szeressél! Úristen! Mondjuk, hogy már elvitték. Mondjuk, hogy már elvitték. Jaj, mondjuk, hogy már elvitték. Úristen, miket mondanak? Igen, barátom. Farkas barátom. Aha, csak ijeszgessük az embereket. Ott van valaki. Van érettség! Harry! Azt akartam mondani, Harry. Ez Zayn, a multi bolondja, de attól még szeretem. Fúj, hagyjad már! Ez! Az egész eszem! Harry! Mondom, megint Harry. Már nem hiszem el. Nem volt, inkább aludjunk. Jó. Apa, Harry, szia! Harry! Fúj, az a bolondja. Ezek nagyon megbolondultak. Mi van? Megethetem. Edd meg. Nem! Te bolond vagy? Farkas, edd meg. Igen. Elnézést, de nem úgy van, hogy ez egy... Hát mi van? Én a barátotok vagyok. Ja, akkor úgy csinálok. Jaj. Na. Zayn! Jaj! Leroy! És Zayn! Na mindegy. Teljesen őrülti bolondok. Kakol, vagy megeszek. Mondjuk, hogy most lesz a klippe. Milyen klip? Tudod, hogy én mentem. Végül, tudod. Igaz, igen. Elnézést, de téged ezt hogy hívnak? Te kis szellempicsa. Én. Elájult még. Máma is. Még hogy máma! Még hogy máma is. Mindig elájulnak. Tessék. Táncra. Hát ez a kislány Meki. Ez egy külföldi. Nem, ez Jessica. Még hogy Jessica, ez is talán a te szellem gyereked. Nem.
csak egy idegesítő kis lány. Szóval, az is szellem. Szóval nem. Csak... Ó, félek, hogy este van, és itt vannak a szellemek. Nem hiszem el. Amúgy tudod, hogy én operetta vagyok. Csak a hajamat. Milyen fiúról beszélünk? Hát, a fiúról. Aha, Zac Efron. Várjál, nem. Ki mondta, hogy várjál? Ez jó zene. Táncolok a fiúrával. Énekelj, te fiú! Sziasztok! Visszavárunk, úgymond reggel, mert félek a sötétben. Ezt ki mondta, hogy mert félek a sötétben? Én szeretem a sötétet. Jól van. Én mondtam! Jól van, de már mondjuk, hogy előtt, már van egy másik felül. Tudjuk! Megkéselek még. Nem igazán.